és tisztelettel köszöntök minden jelenlévőt, és akkor elsősorban az édesanyákat, másodszorban, de ugyanolyan fontos szerepel a nagymamákat, és minden olyan résztvevőt, aki megtisztelt bennünket ezen a esős délutánon, ezen a hétfői napon, az általános iskolában rendezendő anyáknapi ünnepségünkön. Néhány gondolatot engedjenek meg nekem. Ami miatt a hétfő délután nem egy ideális anyáknapi műsorhoz illő program, az hál' Istennek az azért került a hétfői napra, mert az elkövetkezendő hetek, napok zsúfolt programja miatt, ugye, aki itt volt az összevont szülőértekezlet, nem tudja, hogy miről beszélek, és remélem a többiek is. Az óvoda és az iskola külön rendezte most az óvodai, illetve az iskolai anyáknapját, és így került a sor arra, hogy a hétfői nap maradt az iskolásoknak. Gondolkodtam rajta, hogy hát én is anyuka vagyok, és mi is igazából az, amit én szeretnék elmondani, és akkor nem árulok el nagy titkot, mert mindenki tud róla, hogy ezek a gyerekek az idősek otthonába is el szoktak menni, és a nagymamákat szokták köszönteni. És én részt vettem ezen a rendezvényen, és aztán azt gondoltam, hogy nekem nem kell egy szót sem szólni, jöjjenek helyettem azok az avatott kis szájak, akik igazából el tudják mondani, hogy ők mit éreznek, amit irántatok, és minden más, amit én csak mondhatnék, az egy elcsépelt szó lenne, vagy gondolatot. Mástól láva, mert nem szeretnék most ékeskedni. A saját szavaikkal a gyerekek és a költők szavaival köszönjük benneteket, fogadják a szeretettel az alsó tagozat, illetve a felső tagozat közös megkötését. Köszönöm szépen! A földön, ez a szó a legünnepibb dal. Ezért ezzel az egyetlen csodaszép szóval szólítjuk meg a mai napon jó anyánkat. Fogadják el, kedves édesanyák, nagymamák, nagyapák, ünnepi ajándékot. És hallgassák végig szeretettől tanúskodó kis ünnepségünket. Drága édesanyák, aranyos nagymamák, akik gyermekeitek mellett unokáitokat is dédelgetitek. Köszönjük, hogy felneveltek, hogy átvirrasztottatok mellettünk számtalan éjszakát. Titeket köszöntünk szívünk minden melegével, hálájával ezen a napon. Május első vasárnapján, amikor a tulipán és az orgonavirág már kibontott a szépen, köszöntjük az édesanyákat, az édesmamákat, az anyákat, az apukákat, az aducikat, az anyukat, a nagymamákat, a nagyanyákat, a nagyanyókat, a nagyikat, a mamákat. A virágcsokor, a színes kokréta mellé elmaradhatatlanok a versek is. Hallgassák most szeretettel! Édesanyám vidám legyen, jó kedvét adja majd nekem. Szeretem, ha mosolyog, szeme, mint a fény, ragyog. Édesanyám csillag legyen, aztán fényét adja nekem. Legyünk ketten csillagokért, és én már az vagyok. Szól a kapukarigó, édesanyánk szíve jó. Fülem ülek fenn a fán, néked dalol anyukám. Én az egész életet köszönöm a te neked. Ruhánk tiszta patyolat, kezem mindig simogat. Anyu, csak kétszer libolyát találtam, hogy csókot adjak, köszönöm.
alig volt gyöngyeit, mint fürge tündérek aprócska könnyeit. Elhozom néked, anyu, a hulló csillagot, zsendülök mezőkről az édes illatot. Elhozok én onnan méhecskét virágot, s megálmodom néked az egész világot. Édesanyám, mondd el nekem, milyen volt a kiskoromban, amíg meg nem születhettem, a hasadban kuporogtam. Bennem nőttem nagyon neked, s együtt voltam mindig veled. Édesanyám, mesélj nekem, milyen voltam kisbabának, tényleg kogasz volt a fejem, örültem a nagymamámnak, sokat aludtam és ettem, mire felcsöpöregtem. Édesanyám, mondd el nekem, hogy próbáltam elindulni, fogtátok volna a kezem, s én elhagytam hozzányúlni, magam próbálkoztam volna, azért estem mindig volna. Édesanyja, mondd el nekem, gondoltad, hogy ilyen leszek? Ugye jó, hogy nagyot nőttem, és egyedül boltba megyek, felöltözöm, fogat mosom, látod, milyen ügyes vagyok? Édesanyja, mondd el nekem, majd ha felnőtt lesz belőlem, és születik kisgyermekem, ő is megkérdezi tőlem, milyen voltam, mikor álltam, cumiztam, vagy sírdogáltam. Édesanyja, beszél róla, mondj el minden jót és szépet, mintha tegnap történt volna, nézegessünk régi képet, az egészben az a legjobb, hogy te itt vagy veled én, tudom most, miért lettél életem elején. Az anya van a világ közepén, kicsi, színjat kevesén. Az anya szemén csénylő könyvre, feje fölött hold és csillagok. Az anya küzd a világ közepén, szeme vigyázva csügg a gyermekén. Az anya velünk éli le életét, s mi átkaroljuk óriás szívét. Tulipán, tulipán, nem terem, tulipán, ágyáson pirosul, vázában csinosul. Anyámnak viszem én, könyvharmat a szemén, fakadó könyv mögül az öröm kerekül. Az én anyukám nagyon szép, kék szemű, szőke hajú, vékony és csinos. Mosolygós, fiatal és rideg. Nagyon szeretem. Amikor a kirbit vezeti, szemüveget visel, nagyon kedves, de ha rosszat csinálunk, akkor szigorú. Finomakat főz, nagyon csinosan öltözködik, mindig a legjobbat akarja nekünk, nagyon szeret minket, és mi is szeretjük őt. Két keze bársony simogatását, két szeme féltő vágyakozását. Álmomban is megérzem, hogyha félek, meghálálom jó anyámnak, még csak él. Ezentúl jó leszek, állíthatom. Reggeltől estig, tetőtől talpig csupa jó leszek. Nem verekszem, nem rosszalkodom, nem húzom meg a lányok haját. Semmi sem ezek, amit nem szabad. A legeslegjobb gyerek én leszek, ha majd nagy leszek. Mert ezt azért nem tudja észben tartani egy ilyen kisgyerek. Vermű kis citerán, vidám nótára, kedves anyukámnak, a neme napjára. A hány csillag az égen, harmat a fűszálon, kedves anyukámra annyi áldás szálljon. Édes, kedves nagyanyukám, anyák napja van ma, olyan jó, hogy anyukámnak is van édesanyja. Reggel, mikor felébredtem, az jutott eszembe, anyák napján legyen virág mind a két kezemben. Egyik csokrot szedtem neked, odakint a létem, te is sokat fáradoztál, évek óta éltem. Kimostad a ruháimat, fésülted a hajamat, jóságodat felsorolni kevés lenne ez a nap. Köszönöm, hogy olyan sokat fáradoztál, értem, hogy az én anyukámnak felnevelted nékem. Az én anyukámnak szép az arca, a haja barnás, a szeme kékes, teste csinos, kicsit szigorú. Szereti a cicákat, nagyon szereti a gyerekeket, mert már a 6. gyermekét várja. Szeret főzni, szép ruhákat vesz fel, nagyon szeret minket. Megfogadtam, barangoltam, ahol völgy van, ahol domb van, hol napfény lett, hol záporver. Nem járok soha többet, pihenésre, megnyugvásra, csak legjobb az anyám háza. Csillagó gyerhaja, őszülően szőke, ez is ilyen mondok, millió fókja szőke. Mély erőket írt a karcára az évet, de nagy életkedvét soha nem történt. Mindig talál munkát nem vele egy percre, a bennünket dolga már indul a kertbe. Hány
hányszor megcsodáljuk, hogy így, ahogy győzik. No meg ahogy ő főz, nem tud senki főzni. Kicsi unokáim mind hozzákerültek, és ő becsülettel felnevelte őket. Homlokát csókolnám, de csak kezét érzem, mellette magamat bekicsinek érzem. Drága kis nagyanyám, én is sokszor éve, melegkék szemedben nevessen az élet. Mikor leszek én is felnőtt, mondd el nekem, nagyapa, nem vagyok már óvodás, de nem is vagyok baba. Rajzoltam egy képet neked, te vagy rajta, nézd meg. Én vagyok a nagypapámmal. Örülsz neki, vigyázol rá, mi vagyunk a képben. Én vagyok a nagypapámmal, ketten vízben. Csillagóvonával, bíbor tulipánnal, köszöntelek anyám ezen jó világban. Köszöntelek fénnyel, kékig derével, köszöntelek anyám, szívem melegében. Köszöntelek dallal, köszöntelek verssel, szívet győző, jó szóval ezerre. Én ugyancsak kint vitok országutak mentén, de azért az anyukáknak senki sem kívánhat szebbet jobbat, mint én. Búzavirág Margaréta, nézzetek csak mind ide, valaki még itt szenterek felszállt az estike. Fogjunk össze mindannyian, úgy jutunk csak sokra, mi leszünk az édesanyánk ünnepi csokra. Micsoda későn kerül, most se van még ébren. Az várnál még a bold jár odafenn az égen. Köszöntsünk fel valamennyit, hajoljunk meg mélyen, így kiáltsunk, ünnep van ma, minden drága édesanya, éljen, éljen, éljen. Jókora reggel ébred, egy kis napsugár, nagyot nyugdózkodok, föl is kelek már, hopp, fürgén kifutok, rászállt egy felhőre, egyszer csak leperdült az alvó erdőbe. Mondogatta Filmár, szabad gyöngyvirágunk, gyertekben pillantó álmod klipának, ébresztette őket mosolyával, napsugara teli varázó szavával. Nyírjatok, lányok, fiúk, várok, üzenetet visznek a nagymamáknak, édesanyáknak, amit elmondani nehéz egy gyermeknek. Szúgjátok meg nekik, mennyien szeretnek. Ha mosolygó arcod nézem, hogyha forró csókod érzem, szeretsz nagyanyókám, szeretlek én is téged, ég felé száll imádságom, ami jó van a világon, amit remél kíván szíved, a Jóisten mind adja meg, legyen örömökkel telve életednek minden percet. Álmomban az éjszaka, aranykertben jártam, aranykertben, aranyfán, aranyligót láttam. Aranyligó énekét a szívembe zártam. Ahány levél lengered szélringat a ágon, ahány vallan csepp ragyog, szűzálom a világon. Édesanyám fejedben annyi áldássáim. Menjen jó atyám, őriző pásztorom, kellő napfényen hozzád fohászkodom. Fejed halt előttem, bőszár, virágszár, hálát adok néked, hogy rám végeztel. Ne hagyj el engemet, édes jó Istenem, ó, ha te vagy velem, kicsoda ellenem. Függet őrző szemed, édes jó anyámra, nincs áldás fejére, a lábanyomára. Drága jó édesanyám, tavaszon a világon, napsüt le a földre, vadászol az ágon. Szívünk világába, szintén szép tavasz van, szeretetnek napján. Földet is sugárba, tele van a szívünk, szép madár énekkel, légy megáldva hosszú és boldog élettel. Ha útnak indulsz, arra gondolj, ha rosszat kezdőd, ne aggódj. Nem vagy magadban, nincs mit kérned, a szíved mindig tudja majd, az élet vezet meredekig, az édesanyád karja tart. Fértő szava, szívre súgja, hogy bátorlé, de nem elhisz. Benne torpany, tisztán látod, helyes az úton, amerre mész, mert ugye tudod, utainkról, az édesanyád szeme néz. Bejárhattad a világot, elszakadhattál tőle végig. Megérkezel végre, velem ők arra jön felé, mert vársz